Nos, itt vagyunk újra, folytatjuk a 3-as kapcsolati kirakást. Az előző részben megnézhettük azt, hogy a pároknál mi a jelenlegi helyzet és milyen gondolataik vannak, és jó néhány dolog eszembe jutott, amivel tudjátok segíteni a kapcsolatoknak a fejlődését. Mindenki, bárki, ahogyan attól függetlenül, hogy melyik szereplő itt ebben a kapcsolatban, mert ugye van nálam az én értelmezésemben az a páros, akik életvitelszerűen együtt élnek, van a másik páros, akik csak energetikailag kapcsolódnak, és a középső személy az, aki mind a két kapcsolatban jelen van, és akkor én így értelmezem a 3-as kapcsolatot, és ennek megfelelően nézem meg a gondolatokat, jelenlegi helyzetet, ugye az volt az előző videóban, az érzéseket és a kapcsolatok várható alakulását, meg ebben a videóban, és hogy hogyan tudjátok javítani, hát erre vonatkozóan volt vagy mondtam el az előző videóban ötleteket, többet is, minden félnek, amit bármelyikük tud használni, bármilyen pozícióból is nézed ezt a videót. És amit még el szeretnék itt az elején mondani, hogy én arra szeretnék mindenkit biztatni, hogy fogadja el azt, hogy nem lehet fájdalom nélkül eredményt elérni. A Bibliában így kezdődik a teremtés történettel, hogy amikor kiüzetik az embert a paradicsomból, akkor azt mondja a teremtő, hogy dolgozz és szenvedj mindenért, az ételedért, a gyermeket szüléséért és mindenért, tehát hogy így a szenvedés árán vagyunk hajlandók fejlődni, és ez az a életünk létezésének a célja, és aki azt hiszi, vagy azt ígéri, hogy fejlődés lehet elérni szenvedés nélkül, az vagy hazudik, vagy pedig a másik oldalt képviseli, és oda akar elcsábítani, és ebben van mindenkinek döntési lehetősége, hogy elhiszi ezt a csábítást, vagy hajlandó-e végre szenvedések árán, de nemesebbé tenni a saját lelkét. És itt az érzéseknél most megnézzük, hogy mennyire nemes az ő lelkük már. Vannak-e nemes érzések itt bennük, úgyhogy először a meglévő kapcsolatban milyen érzések uralkodnak, egymással szemben hogyan éreznek, vagy egymás iránt hogyan éreznek, kettőt kérek szépen, és akkor először a társ érzését a középső személy iránt, és a középső személynek a társ iránt. Hát érdekes mód itt a társ az még valamiféle féltékenységet is megélhet, illetve az anyagiak elvesztésétől való félelmet is. Tehát itt ez a kettősség jelenik meg bennük, vagy benne. Nézzük akkor a féltékenység mit jelent. És a szerencse. Hát a féltékenység, jól éreztem én, hogy ő féltékeny arra, hogy a középső személynek vannak vágyai, és az nem rá irányul, vagyis legalábbis ő azt hiszi, hogy nem rá irányul. És a félelem, az anyagiaktól való félelem, az pedig az, hogy megszűnik, tehát hogy kilép ebből a kapcsolatból, az a félelem van benne, és az anyagiaktól való félelem ilyen értelemben is érthető az ő esetében, és láttuk a korábbiakban, hogy milyen gondolatai vannak. Na most ahhoz összevetve ezeket az érzéseket, hát nagyon ellentétes, és akkor kifejezetten javaslom megnézni, hogy ott milyen, hát mondjuk módszert ajánlottam arra, hogy ezt hogy lehet ezt elviselni, elfogadni, átalakítani, itt főleg, ha ilyen van. És ez azt is jelenti egyben, hogy
hogy valószínűleg a társ mindent megtesz azért, hogy ez a kapcsolat megmaradjon, mindent megtesz azért, hogy hát ez a szenvedés folytatódjon. Mert a középső személy részéről látható, hogy ő a társat régen szerette, de úgy látja, hogy ott már nagy az eltávolodás kettejük között. Na nézzük a katonatisztet. És a ajándékot is. Bizony, és itt a múltban lehetett, de még az is elképzelhető, hogy ő neki gyanús, vagy hát legalábbis nem féltékenység szintjén, de gyanús az, hogy a társának az érzelmei azok vagy a munkája felé fordultak, vagy valaki más felé, és ez az otthoni dolgokon is meglátszik, illetve az otthon kiüresedésén látszik meg, vagy legalábbis ő így érzékeli, hogy a középső személy azt érzi, hogy a társa az nem vele foglalkozik, nem az otthonnal foglalkozik, hanem valahova máshova helyezte a fókuszát. Na és akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban milyen érzések uralkodnak, mert itt látható, hogy a kényszerűség tartja őket egyben, illetve amit még itt most jött, hogy az ő kettejüknek még nem akarják megszüntetni, mert valahogy még nem futott ki az a sok fájdalom, még nem kapták meg azt a mennyiségű fájdalmat egymástól, ami ahhoz elég, hogy azt mondja valamelyik őjük, hogy akkor én most itt felálltam. Tehát, hogy még kell fokozni. Na de megnézzük, hogy a másik kapcsolatban, a harmadik személy és a középső személy közötti kapcsolatban mi tudhatunk meg az ő érzéseikről. Itt is kettőt kérek először. A középső személy mit érez a harmadik személy iránt? És a harmadik személy a középső személy iránt. Hát a középső személy azt éli meg érzés szintjén, hogy itt a harmadik személy elő végre hátrahagyhatja a magányt, megszűnik, olyankor újra él, ezt érzi, hogy élet költözik bele a harmadik személytől. Na nézzük az özvegyférfit. És a tolvajt is. És lehetséges, hogy itt egyeseknél az is előfordulhat, hogy a meglévő társ már többször a szemére vetette azt, hogy ő képtelen érezni, hogy ő az érzései azok hazugok, meg álságosak, szóval ilyen mindenféle jelzőket mondott rá, amiről a középső személynek állandóan az járt a fejében, vagy az jár a gondolataiban, hogy de hát ez nem én vagyok, és olyan, mintha ebben a kapcsolatban így a harmadik személy az meg tudja, hogy ő neki vannak érzései, és itt nem kell ezt rejtegetni, nem kell erről hazudnia, de nem is várják el tőle, hogy ezt állandóan bizonygassa, mint mondjuk a meglévő társnál, hogy ott az ilyen esetben. Tehát amikor azt várjuk a másiktól, hogy mindig mondja nekünk azt, hogy de szeretsz még, tehát amikor ez az állandó kérdés elhangzik, az azt jelenti, hogy mi magunkban vagyunk bizonytalanok. Nem a másikban, magunkban, csak rávetítjük. És ezért kell az önmunka, hogy ezt biztosak legyünk önmagunkban, és akkor nem bántjuk, nem csesztetjük a másik személyt, mert ez aztán nála ez
felé fog elsülni, visszafelé fog hatni, és nem az érzelmek növekedését fogja benne kiváltani, hanem az, hogy utálni fogja, hogy már megint mit akar ezzel. Szóval, hogy így ez így nagyon fontos lenne ezt így mindet átgondolni. És a harmadik személy részéről pedig látszik, hogy ő nagyon szeret együtt tölteni, időt tölteni így a középső személlyel, viszont azt is tudja, hogy ez ahogyan egymáshoz, vagy ő a középső személyhez viszonyul, az nem teljesen egészséges, és ez a titkolózás sem, tehát hogy ő így harmadik személyként van jelen. Na most az örvendezésre kérnék szépen, és betegségre. Hát itt lehetséges egyeseknél az, hogy ilyen nagyon erős ragaszkodás van, hogy de gyere, meg miért nem jössz, meg mikor jössz már. Ha egy ilyen hármas kapcsolatban vagy, akkor én nem javaslom ezt a fajta ragaszkodást, és úgy kimutatni ezt, hogy de mennyire jössz már, mert a középső személy azért jön a hármas kapcsolódásba, hogy mást kapjon, mint amit otthon, és itt ezt a fajta hisztit meg érzékeli, az ő értelmezése szerint hiszti, akkor ez visszafele fog hatni. Tehát nem elősegíti a kettőtök kapcsolatát, vagy ezt a kapcsolatot, hanem pontosan ellentétes irányba, mert egyébként meg itt a harmadik személy is úgy éli meg, hogy ez egy nagyon jó kapcsolódás, és szeretné, hogyha megújulna és változna, de ehhez neked kell először a harmadik személynek kell az első lépést megtenni, és ezt a ragaszkodást, meg hogy én nyomulok, meg kereslek, meg ez a nagyon divatos, hogy a social media felületeken állandóan ráírunk valakire. Nem kell. Egész egyszerűen nem kell. Kifejezetten, ha férfiról van szó, a középső személynél, őt zavarja, hogy őt ellenőrizni akarják, ő ezt így éli meg, hogy őt ellenőrizni akarják, őt kontrollálni akarják, és ez semmiben sem különbözik, mint amit otthon megtapasztalt, tehát innentől kezdve ez nagyon nem fogja szeretni, és akkor egyre inkább húzódozik, távolodik, míg hogyha a harmadik személy képes arra, hogy azt mondja, hogy nekem megvannak a magam elvárásai, és akkor azt időnként elmondom és betartatom, akkor a középső személy megtanulja tisztelni, és amíg nem tiszteli a harmadik személyt, addig nem is lesz változás a kettejük életében. Na megnézzük még akkor, hogy milyen változás lesz, nem csak a kettejüknél, hanem először a meglévő kapcsolatban, milyen változás várható a meglévő kapcsolatban, vagy hát mi várható egyáltalán a következő 1-2 hétben, mi várható ebben az együttélős kapcsolatban, mire számíthatnak. Hát úgy látom, hogy itt marad továbbra is ez a bizonytalanság, marad továbbra is a féltékenység a hármas kapcsolat miatt. Nem nagyon lesz ebben ilyen nagy változás, vagy egyelőre nem látszik. Ha nézzük a féltékenységet, hogy ez mit takar itten. És emiatt a középső személy vélt vagy valós találkozásai miatt sok vita, veszekedés is várható, tehát hogy a harmadik személlyel való találkozásai miatt, és a bíróra kérnék szépen, hogy ez itt most mit jelent.
úgy látszik, hogy itt minden bizonytalan itt a házban, hát teljes bizonytalanság van. És az úgy is lehetséges, hogy egyik nap még úgy látszik, hogy minden rendben van, aztán másnap meg borul az egész, és valami őskáosz alakul ki, szóval ilyen hirtelen változások, akár anyagi nehézségek is lehetnek, akár az is megtörténhet, hogy itt egyik őjüknek megszűnik a munkahelye, vagy megváltozik, de mindenképpen hatással van az anyagi dolgokra, és emiatt még nehezebb a közös életük, mint ahogy korábban volt. Ja. Na hát akkor nem lesz egy kedvező változás, az látszik, de megnézzük, hogy a másik kapcsolatban, a középső személy és a harmadik személy között hogyan alakul a következő 1-2 hét. Ezt nézzük meg, hogy ott hogyan alakul a következő 1-2 hét. Lássuk, mit tudhatunk meg arról. Hát itt is teljes káoszt látok, itt valójában teljes káoszt látok, de talán pont ennek az előző, tehát a másik kapcsolatnak a gyűrűzése, vagy amiatt lesz a másik kapcsolatban az a sok, az a felfordulás, már hogy itt nem mennek jól a dolgok, és akkor arra emlékeztetnék mindenkit, amit az előbb mondtam, harmadik személynek javaslatot, ugyanis az a félelem jelen van egy ilyen 3-as kapcsolatban, hogy de mi van akkor, hogyha nem engem választ, akkor nem veled van dolga. Akkor neki más volt a dolga veled. És itt nagyon fontos, hogy elfogadjuk a teremtő akaratát, és a legtöbbször az van, hogy nem vagyunk hajlandók elfogadni. Mi akarjuk megmondani, hogy legyen az életünk, és nem vagyunk hajlandók elfogadni, hogy a villám is oda csap be, ahova ő akar. És mi nem tudjuk azt mondani, hogy ne ide, mert az oda fog becsapni. És hogyha nekünk az van elrendelve, hogy a mi házunkba, sőt az autónkba csapjon bele, vagy akármibe, akkor az oda fog becsapni. És ez nagyon az elmúlt időszakban ezt nagyon nem tanították meg, hogy tiszteljük a fölsőbb erőket, és fogadjuk el annak a fölsőbbrendűségét, és itt lehet, hogy pontosan ez az, hogy itt azért lesz ebben a kapcsolatban ez a összevisszaság, és nagyon erős lehet, mert itt középen van a betegség, tehát a kapcsolat maga nagyon megsínli azokat a dolgokat, ami problémát okozhat, de ha ezt meg úgy csinálod, harmadik személyként, amit az előbb mondtam, hogy meghúzod a határodat, és azt mondod, hogy oké, akkor most nem írok rá, majd amikor ő lehiggad, és akkor magától akar jönni, akkor megbeszéljük, és megvárom azt, hogy ő mit akar, és ő kimondja, és gyakran tapasztalom azt, hogy de hát nem beszél a harmadik fél, akkor nem a csendelverést kell választani, hanem azt mondani neki, hogy nekem ez az elvárásom, hogy beszélj róla. És ha nem akar beszélni, akkor majd akkor gyere vissza, amikor már tudsz. Tehát, hogy így nem a csendelverés a megoldás, hanem megmondjuk a mi elvárásunkat. És bízni kell benne, hogy ő nekünk van rendelve, és bízni kell abban, hogy ő meglépi ezt a nehézséget, ugyanis ez a legnagyobb feladat az ilyen esetben, amikor valaki úgy kapcsolódik, hogy nem beszél, hogy ő megtanulja megmutatni a saját belsejét a másik személynek. Megnézzük a bírót, hogy mi ez a bizonytalanság itt. Hát a féltékenység, ugye ezt itt, amit elmondtam, tehát, hogy itt lehet, hogy itt a féltékenység felüti a fejét, hogy túl nagy változást kér tőle esetleg a középső személytől a harmadik személy, vagy fordítva,
tehát hogy túl nagy árat kell fizetni ezért a kapcsolatért. Megnézzük még a hamisságot, hogy az is lehet, hogy itt a harmadik személynek, vagy a harmadik személy úgy érzi, hogy neki reménytelen a helyzete, reménytelen ez az egész kapcsolat, de itt mondtam már az előzőben is, hogy ne arra fókuszáljunk, hogy reménytelen a kapcsolat, hanem egy teljesen más hozzáállás kell, és javaslom akkor, hogy nézd meg, mert ott részletesen, emiatt el is húzódott az idő, de részletesen mondtam, hogy mit javaslok én, és mi az, ami beválik, úgyhogy erre tudlak biztatni, hogy olyan módon kérd a segítséget, és olyan módon csináld a dolgokat, mert sikerülni fog. Én hiszek benne, tudom, úgyhogy ezt, ha át tudom neked adni ezt a bennem lévő erőt és hitet, akkor nagyon örülök. Meg annak is, hogy itt vagytok és megnézitek ezt a videót újra és újra. Köszönöm a lájkokat és feliratkozásokat, a kommenteket. Köszönöm, ha ezt továbbra is megtartjátok, ezt a jó szokásotokat, meg a megosztásokat is, és figyelmetekbe ajánlom, mondom, a másik videót. A leírásban megtalálható az elérhetőségem, ha valamiben tudok segíteni, keressetek. A tagságot is, amikor a második, harmadik szintű tagságnál a belső, az önismereti munkát is segítő videókat teszek közzé, élő bejelentkezéseket, ahol élő kérdéseket lehet tenni, sőt a 3-as szintűnél ugye egy 20 perces videót, személyre szólót is tartalmaz, a 4-es szintűnél pedig egy órás kommunikációt, beszélgetést, ahol így a kártyára vonatkozóan is, de más témában is tudunk beszélni, vagy minden más esetben meg ott van az elérhetőségem a leírásban, keressetek. Asztrológiával kapcsolatosan is szívesen segítek abban, hogy úgy összefüggéseiben értsétek meg, például az, hogy kinek, mikor és miért lehet, vagy nem lehet gyermek, összejöhet-e ezek a különböző életesemények a házasságtól kezdve az ingatlan vásárlásig. Erre szolgálnak a direkciók, a szolár-lunár képletek és annak ebben való eligazodás az, amitben én tudok segíteni, de például az ikárlán kapcsolódások, hogy összejönnek-e, az is ehhez kapcsolódik, úgyhogy mindezt megtaláljátok a leírásban, és köszönöm azt, hogyha ez ügyben is kerestek. Úgyhogy amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!